Jó, velük nagyon sok baj lesz. Nem baj. Srácok, forgassunk. Álljunk fel. Lassan. Lassan. Jó, király. Ez kurva jó lesz. Nem megy, így is van. Hát, improzzál, sám! Nem csak így. Srácok, pushers! De csak velem a szarálni! De lányok, mondjátok már meg, miért kell állni? Mehet. Van egy kis problémánk. Lehet, hogy ez... Van egy kis problémánk. Megy. Nem. Kira! Nem tudom a szavajomat. Mehet. Hajtod. Már rég. Kezdem én akkor. Jó, igen, csinálj! Jó! Miért ülnöm? Ezt vett gyorsabban, mindegy. Levettem, megy. Kérlek. Lilian? Nem meg. Pedig ez most jó volt. Ez így. Nem. Jó. Neked ez a bírnézés. És segítsen nekem. Mi van, nem ezt kell mondanom? Nem. Mit kell mondanom, basz? Ezt kell. Ruhában magas. A Dani. Ismered a Dani? Kell találnunk a Dani. Ajaj. Nem derék, nem! Mehet. Mehet. Oda nézd, hogy milyen elrontottál, mindent elrontottál, majd tudtam, hogy fiattad nem megy. Most jut eszembe. De miért? Bocs. De most én nem akartam rögni, most nekem nem kellett volna. Action, mehet. Nem mondd ezt, hogy action. Mehet. Ilyen full komoly fejű. Pati vagy a kirászik. Ha ha ha.